Megnyitom az Entek-Dunavarasi VMS idei első taggyűlését. Üdvözlök mindenkit, külön vendégünket, Frejmond Várpádot. Jó estét mindenkinek! Javasolnám a napirendi pontokat. Elsőnek a VMS elnökségében történtek az utolsó taggyűlés óta. Második pont alatt az Entek-Dunavarasi VMS terve 2010-es évre, amit tervezünk csinálni, készíteni, és a 3-as pont alatt egyéb, nem tudom, valakinek honnan hozzáfűzni való ez a napirendi pontokhoz. Akkor kérném, hogy szavazunk, hogy elfogadjátok ezt a napirendi pontokat. Ellene tartózkodó. Egyhangúan úgy elfogadva. Akkor az első napirendi pontra rátérve, december 11-én tartottunk egy tagsági, és amin a választási eredmények miatt felosztottuk az elnökséget, de szinte ugyanazt az elnökséget választottuk meg újra, és ez VMS-ben felsőbb szinten nem teszt és váltott ki, ezért tartottunk még 2 elnökségi ülést, amelyen azt a határozatot hoztuk, hogy mivel elsősorban az elnök személye volt a legfőképpen kifogásolt, ezért ideiglenesen átveszem március 1-ig az elnökséget, azzal, hogy közben tagosítunk, és akkor meglássuk, akkor próbálunk egy új elnökséget utána, március 1 után felállítani. Most nem tudom, hogy az érintetteknek ehhez van-e hozzáfűzni valójuk. Hogy lássák ezt a dolgot? Felsőbb szintről, vagy az elnökség illetően ezt az egészet, hogy mostan akar-e hozzáfűzni valamit ehhez? Kérek szót. Én megkérném először Frejmond Árpit, hogy ő mondja el, hogy felsőbb szinten hozzáállnak ezek a dolgok, hogy miért volt erre szükség. Utána az elnök is elmondja, hogy aztán miért, meg hogyan döntött így, ahogy döntött. Ez a helyes sorrend, hogy elfogadjátok. Nem minden egyes helyi szervezetben működnek így a dolgok, de a topolyai körzet, a VMS-es körzet elnökség hozott egy olyan határozatot, hogy azokban a helyi közösségekben, ahol elvesztettük a választásokat, ott radikálisabb lépésekre van szükség, és egy új elnökséget kellene összeállítani, felállítani. És ugye utasítottuk a helyi szervezetet, hogy tartsanak tisztújítást, és volt a tisztújítás, és lényegében nem igazán változott semmi, se az elnökség, se az elnök tekintetében. És akkor lettem én kinevezve a körzet részéről, hogy próbáljam meg megértetni a helyi szervezettel, elnökkel, vezetőkkel, elnökségi tagokkal, hogy miért volna jó az, hogyha más venni át az irányítását a helyi szervezetnek. Tehát azt kell tudni, hogy Topoly községben sajnos csak Entek-Dunavarson vesztettük el a helyi közösségi választásokat, mindenhol megnyertük. Megnyertük Topolyan, megnyertük Bajsán, visszaszereztük 8 év után, tehát nagyon-nagyon sokáig tartott és nagyon nehéz volt. Megnyertük Pobedán, tehát Pobeda ott ugye mellette van Brazília, stb. Ezekben Gunaras, mindenhol megnyertük a helyi közösséget, Pacsér, Városmosutfalban, minden megvolt. És sajnos Entek-Dunavarson, ott ahol 8 éve már hatalmon vagyunk, valamiért elvesztettük a választásokat, és nem tudtunk hatalomra kerülni, és ezért kezdődött az egész szervezésre, ezért került sor. És olyan ötletünk volt, és a fülembe jutott az, hogy a helyi szervezet először is Varga Arnoldot szerette volna a helyi szervezet elnökének, de ő akkor ezt nem vállalta el, és akkor a Varga Arnolddal mi a későbbiek folyamán beszéltünk, és végül is sikerült rábeszélni. Kérdés és elnökségi gyűlésen beszéltünk. Igen, az elnökségi gyűlésen beszéltünk erről, hogy március 1-től vállalja el az elnöki tisztséget. És Arni ezt elvállalta. És most ezen a helyi szervezeti ülésen azt kellene megmutatni, hogy önök helyeslik-e azt, hogy Arnold, hiszen az első ülésen, amikor volt tisztítás, ő volt az első jelölt, és csak annyi, hogy az volt a probléma, hogy ő nem vállalta. Tehát az egésznek az a lényege, hogy
Nekünk most nem azzal kell törődni, hogy mi van itt a helyi közösségben, hogy mit csinál itt ez a helyi közösség, hanem a 2,5 év múlva következő községi választásokra kell elsősorban koncentrálni. Tehát valamiért elvesztettük a választásokat. Mindenki tudta, hogy miért, lehet, hogy mert nem vittünk el elég embert, nem jöttek ki annyian szavazni, de valamilyen oka van. És ahhoz, hogy új lappal, tiszta lappal tudjunk indulni, oda kell egy új elnök és kell egy új elnökség. Azt tudjuk mondani az embernek, hogy na most mi vesztettünk, feláll a szervezet, erőre kap, fiatalít, frissít, új csapatot állít föl, és az új csapattal indulunk bele az elkövetkező időszakban. És ezért szükség van. Tehát nem lehet azt csinálni, hogy magyarázzuk meg a polgároknak azt, hogy elvesztettük a választásokat, és ugyanazok az emberek maradnak. Tehát akkor valami nem stimmel. És tényleg nekünk ez egy nagyon-nagyon fájó pont, mert tudjuk azt, hogy a község területén ugye 55%-ban élnek magyarok, 45%-ban élnek szerbek, és ez a választási, ez a listás választás, ami van, ez nekünk egyáltalán nem felel meg. És a községben az, hogy magyar koalíció van hatalmon, ez annak köszönhető, hogy a magyarok és a magyar pártok összefogtak, és tényleg minden magyar elment szavazni, és akik magyarok elmentek, azok főleg magyar pártra szavaznak. És ezért van szükség főleg falvakra, és ezért kell elég nagy hangsúlyt fektetni inkább a falvakra, mert Zentagúnas nélkül nekünk nem lesz többségünk a községben. Szükség van erre a szavazat mennyiségre. A másik dolog, ami probléma volt az, hogy a helyi szervezet létezik, hány éve? 5, 6, 8, 99 vagy 2000-ben alakult a szervezet. 2000-ben, tehát 10 éve létezik a szervezet, és 31 néhány tagja van. Tehát nálunk például, ahol körülbelül ugyanennyi magyar van, mint Zentagúnason, talán egy 200-al több, ott most jelenleg 130 tagja van a helyi szervezetnek, de az elején mindössze 30 alapító tag volt. De minden évben, minden tisztújításon én is voltam az elnöke, tehát én voltam a második vagy a harmadik, úgyhogy összesen most már nem tudom, 4. vagy 5. elnökünk van, tehát minden évben attól függetlenül, hogy választásokat nyertünk, mindig újítottunk. Új csapat állt föl, új elnököt választottunk, új elnökséget választottunk, mert azok máshogyan látták, attól függetlenül, hogy nyertük a választásokat. De mindig új embereket tettünk oda, hogy az emberek lássák azt, hogy nem csak azon, hogy egy ember van ott is, és az minden úgy van, úgy történnek a folyamatok, hogy az egy ember, hanem folyamatosan cserélődnek, és mindenki újabb dolgokat hoz be, hozzátesz, stb. De a csapat az folyamatosan megmaradt. És tehát sikeresen végeztük a munkánkat, odáig jutottunk tényleg, hogy 15-ből 12 képviselőnk van, de tudni kell azt, hogy a lakosság 40%-a az nem magyar, és 60% magyar, de így is a 15-ből 12 képviselőnk van. Tehát, és ezt tartani tudjuk folyamatosan, és tulajdonképpen én azért vagyok itt, hogy tanácsot adjak, vagy hogy önökkel elbeszélgessek, megmondják, hogy jól látom a dolgokat, nem látom jól, ugye elemezni kell azt, hogy miért lett elveszítve a választás. Biztos vagyok benne, hogyha csak mindenki elvitt volna még 3 embert, akkor megnyerjük a választást. 1-2 szavazaton múlottak a bejutások, tehát nagyon-nagyon kevesen múlott, de valamit mégiscsak jelez, tehát valamit újítani kell, máshogyan kell csinálni, és tagokat kell toborozni. Tehát itt nem csak az lesz a feladat, hogy először is arról beszélgessünk, hogy egyeznek azzal, hogy Arnold csinálja tovább, és egy új elnökséget az őstag illetével válasszunk ki. A másik pedig az lenne, hogy tagosítani kellene, és minden egyes helyi szervezeti tagnak az volna a feladata, hogy még egy embert vagy 2 legalább behozzon a szervezetbe. Tehát, hogy megduplázzuk valamilyen, nem mondom, hogy meg kell duplázni, hogy ez szigorúan, de azért, hogy azért folyamatosan építkezzen a szervezet, és új embereket is hozzon be. Úgyhogy bevezetőnek én ennyit mondanék, aztán pedig mindenki elmondja, hogy mit gondol, és tényleg nem azért vagyok itt, hogy okoskodjak, hanem azért, hogy beszélgessünk arról, hogy önök hogy látják, hogy hol hibáztak, és hogy hogyan lehet ezen javítani. Vagy megmondják, hogy jól látom, vagy nem jól látom, de szerintem arra van szükség, hogy ezekről a dolgokról beszélgessünk. Köszönöm szépen. Most az elnökségen, amik elhangzottak, ugyanaz volt körülbelül, ami a taggyűlésen is volt, amikor szóba került azt, hogy esetleg legnék én az új elnök. Akkor én maguknak is, vagy nektek is azt mondtam, hogy nem vállalom abból az okból kifolyólag jelenleg, mert nekem most erre a munkahelyre, ameddig, tehát március 1-ig kaptam a mandátumot, addig végezhetem a munkámat, addig szükségem van erre a munkahelyre.
mivel családom van, stb. Tehát nem engedhetem még magamnak azt, hogy én most rögtön fölvállaljam azt, hogy VMS elnök legyek és másnap repüljek ki az utcára. Tehát a módja mindenképp megvan annak, hogy kitegyék az embert, úgyhogy nem akartuk úgymond provokálni ezzel a jelenlegi vezetőséget. Én akkor is azt mondtam, ha utána szükség lesz rá, akkor március 1-től amennyiben bizalmat szavaznak nekem, én hajlandó vagyok, sőt örömmel vállalom az elnöki pozíciót és az azzal járó munkát. Végül is elnökségen is ugyanez a téma kerül köröztünk, na most ez a részemről ennyit fűznék hozzá, aztán átadnám a szót még esetleg, ha valakinek van ezzel kapcsolatban, hogy hogy zajlott a dolog, vagy ha valakinek van konkrét kérdése, akkor arra is szívesen válaszolok ezzel kapcsolatban. Senkinek? Hát jó, az nem sok. Nem, végülis rajtad múlott, rajtad múlott. Elvonalad, meg minden, akkor mit mondjuk? Rajtad múlott. Akkor is erről beszéltünk, csak én akkor nem vállaltam. Semmi, akkor nem vállaltad. Hát jó, akkor a vitáját. Semmi kontakt. Én annyit Fremont úrtól szeretnék megkérdezni, hogy a körzeti elnökségnek az álláspontja az eddigi teljes vezetőségre vonatkozik, vagy csak az elnökre? Vagy a teljes elnökséget váltsuk le, vagy csak az elnökre? Nem tudom, hogy mi volt a körzet pontos álláspontja, de az én álláspontom, hogy az elnökséget valamilyen szinten, de nem mondom azt, hogy mindenkinek le kell mondani, hogy az elnök nem lett benne az elnökségben, tehát semmi nincs meghatározva. De fontos az első lépés, az mindenképp az elnök személye, az elnök pedig az, aki meg fogja mondani, hogy nálunk úgy működik a helyi szervezet, hogy megvan az elnök, és az elnök megmondja, hogy milyen csapattal szeretne dolgozni, megmondja, hogy kiket szeretne az elnökségbe találni, vagy kikkel szeretne dolgozni. Tehát ez általában így szokott működni, megvan az elnök, és az elnök ajánlja az elnökséget, megvan, hogy az elnökség hány tagú, az elnök ajánlja az elnökséget, és arról a tagság szavaz, a tagság dönt. Azért kérdeztem már, mert az Arn is eddig benne volt az elnökségben. Azért kérdezem, hogy ha leváltjuk a teljes elnökséget, akkor teljes azért mondom, hogy ne beszéljünk így, aztán azt csináljuk, hanem akkor tudjuk, hogy az első lépés az mindenképpen az elnök személye, és az elnök ajánlja általában az elnökséget. Így szokott működni. Olyan módja is lehetett volna a dolognak, hogy egyszerűen azt mondja a között, hogy felosztatja a helyi szervezetet, és mindenkit kirúg, az egész tagságot, mindenkit felosztatja a szervezetet, és aztán aki akkor újra betagosodik a pártba, aki nem, és aztán teljesen előről indul a folyamat, ugyanúgy választanak elnökséget, stb. Tehát van, mindenféle módszer létezik egyébként a pártban, de én azt mondom, hogy ez inkább egy kompromisszumos, tehát fontos az, hogy kompromisszum szülessen. És amikor elkezdtünk beszélgetni, tehát hogy mi váltotta ezt az egészet ki. Tehát volt egy körzeti ülés, konstatáltuk, hogy el van veszítve a választás, tisztújítás van, és végül is nem változott semmi. Tehát ez volt az, ami után elindult ez a folyamat. Én nem szeretnék ehhez hozzátenni, mert én körzeti elnökségtag vagyok, hogy a körzeti elnökségen azért történt egy mulasztás az elnök részéről, mert én rákérdeztem a körzeti gyűlésen, hogy mit jelent az, hogy tisztújítás. Azt mondta, hogy azt jelenti, hogy egy taggyűlést tartunk, ahol a tagok szavaznak arról, hogy kinek szavaznak bizalmat, kinek nem. Tehát szó se volt arról, hogy komplett elnökségcsere. Az első körzeti gyűlésen erről szó sem volt róla. Én nem tudom azon a az elnök a határozatát a körzeti gyűlésről áthoztam, azt szerint történt meg. Az elnökségben történtek változások, ugye már volt itt, aki azt hiszem, hogy te is tagja voltál, tehát történt változás, volt, aki benne volt, aztán nem lett benne az elnökségben, volt, aki vállalta, volt, aki nem vállalta, tehát volt valamilyen szinten változás az elnökségben, végül is az tény, hogy az elnöknek a személye ugye nem változott. De ez a tagságnak a döntése volt. Na aztán ugye ez fölül lett bírálva ez a döntés, de ez végül is nem lett fölbírálva, tehát én szeretném tudni, hogy a tagság mit végig mondom, jó? Tehát végül is jogosnak tartottuk ezt, hogy így döntött az elnökség, meg és a körzeti gyűlés, mert ha végig gondoljuk, akkor tényleg ha az elnöknek, magának az elnöknek a személye nem változik, akkor kicsikét olyan érzés van, hogy valóban nem változott semmit, meg nem is akarunk változtatni semmit. Valamilyen szinten egyhangú az egész. Igen.
Igen, tehát azért is fogadtuk el ezt a javaslatot, és kértük is a segítséget, hogy a körzeti elnökség segítsen, hogy újból építkezzünk, meg újból meg tudjuk szervezni ezeket a dolgokat, ugye mivel az Ari nem vállalta, hát így Ákit megkértük, hogy egyelőre vállalja ő el, hogy tudjon működni a dolog, meg a lényege az lenne, ugye, hogy mindannyian azt megértsük, hogy nem elég az, hogy ülünk a babérjaikon, hanem dolgoznunk azért, hogy az, amit eddig megindítottunk, hogy a falu fejlődött, meg rengeteg pénzt idehoztunk a VMS-en keresztül, és ezt mind annak köszönhessük, hogy Ápi ott van, ahol van, hogy Topolyának a községi önkormányzatban van képviselőnk, tanácstagunk, tartományi képviselőink vannak, tehát ezeket a pénzeket, meg ezt a fejlődést ennek köszönhessük. Tehát ők az ő részükről praktikusan ugye a felső VMS vezetés megtette az ő részükről, amit meg kellett tenni, mi meg nem tettük meg azt, amit nekünk meg kellett tennünk. Úgyhogy most rajtunk áll az, hogy bizonyítsunk. Egy pillanat. Én védelmére felek mindenkinek itten jó dolgozattal beosztott népét, ám a polgárok lettek egyből közömbösek. Egyből. Jó csináltam, én nem volt itt, senkire sem nem lett valami. Egyszerűen a polgárok annyira közömbösek lettek. Nagyon sok már évvel fiatalokat bevonták a ligások, másodszor megeslették a propaganda Gyula csalak, én is eljöttem ki, már kétszer kíváncsival, hogy áll, akkor egy kicsit nagyobb belet beszélve összement a néposzt. De nem jött el a család, hogy eljött. És nem jött. Este 9 órakor. Propaganda volt, hazugság, este 9 órakor beszélt a tévében. A politikában nem. Hát igen, a benne. Egyszerűen a darabos nép valami nagyon közömbös. Az a legnagyobb probléma, nem is hangoztatva, hogy milyen pénzből lett megcsinálva az a valami. Hanem az csak úgy meg lett csinálva, és a nép nem tudta. Hát ez az itt a nép elszavazta, nem tudták, hogy... Hát mert a másik párt is ugyanabban a kampányjal indult, amivel... Mi annyira közömbösek vagyunk. Fiam Karagyörgyében volt. Sesednek a képet, több felett ki van rakva, üveg van rátéve, hogy a légy depiszkója meg. Annyira azok az emberek. Még meg a igazi mi érdeküket, mindegy, a gyerekek hogy mennek iskolába, hogy mennek. Azok üveg már most a múlt héten mutott a fiam. Majdnem meglépcsült ők, az még mindig ott van. Az az igazság, hogy nagyon megfordított a nyári tartalmat beszélni. Ott a Kalasnyikov van. higgyék el, hogyha tehát az egész községben a választások megnyerése községi szinten nem lesz sikeres, hogyha egy láncszem hiányzik. Tehát nem azért kellene ezen változtatni, vagy azért kellene valamilyen formában bújítani, mert az emberek biztos vagyok benne, hogy nem az elnökséghez fogják kötni, hogy újult-e valami, hanem az elnök személyéhez. De akkor az, hogyha van egy új elnök, akkor tud egy sajtótájékoztatót tartani. És nem mindenki az embereket, hogy ki van az elnökségben, és a régi elnök meg mindenki lehet az elnökség, nem azon a lényeg, de nagyon sokszor az elnök személyhez kötik azt, hogy vagy a községi képviselő személyhez kötik azt, hogy mi hogyan működik. Tehát fontos, hogy ezek az emberek, akik ott vannak, vagy azok ott is maradjanak és ott legyenek, de ez is egy fontos, hogy azt tudjuk mondani, hogy na, hogy újítottunk. Tehát akkor most a faluban ugye sokan azt mondják, hogy sajnálják, hogy nem a VMS van hatalmon, vagy hogy ki tudja majd, hogy fognak működni a dolgok. És akkor egyszerűen meg kell mutatni, hogy na, akkor mi is újítunk, és akkor ez egy válasz, ez egy lépés arra, hogy megújuljunk. Tehát nem fogunk nyerni, hogyha az entevonason nem szerepelünk úgy, hogy eddig. Az biztos. Vagy hogyha nem növelünk, vagy nem próbálunk még több szavazatot kapni az entevonason. Csak is akkor nyerhetünk, hogyha minden egyes faluban úgy működik, mint egy óra. És tehát tényleg, hogyha itt egy 80%-os lenne a magyarság ebben a községben, tehát hogy tényleg ugyanúgy, mint Kanizsán, akkor biztos, hogy nem lenne ekkora figyelem fordítva, mert akkor mint egy faluban nem, de hát a másik háromban nyerünk. De nem is lenne meg a támogatás. De a lényeg az, hogy megőrizzük a pozícióinkat, szükség van erre, és én személy szerint jó lépésnek tartanám azt, hogyha az Arnold átvenné. És ezzel valamilyen szinten, ezzel a lépéssel újítana a helyi szervezet, és az van a mindenkinek a feladata, hogy hozzon még magával egy embert,
megduplázzuk a tagságot, ennek is híre menne a faluba, hogy erősödik a VMS, hú, már ez is belépett, az is, stb. Nek mind van valamilyen jelentősége, és biztos vagyok benne, hogy a következő választásokon ez csak segítene, és eredményt hozna. Biztos, hogy nem csökkennének a szavazatok, ebben biztos vagyok. De ezt önök látják itt helyszínen. De miért az Ukrajnában nem volt is semmi probléma eddig se. Csak itt előtt a baj. Csak azzal a vasárnappal volt probléma, amikor a választás volt, azzal a vasárnappal. A választások azok mindig, tehát ugye vasárnap este 8-kor fejeződnek, vagy a kampány vasárnap este 8-kor kezdődik, a kampány meg hétfő reggel kezdődik. A következő. Ez az igazság, hogy valahogy ennek így kellene működnie, de a választásokon, tehát most csinálták nagyon sokan, gondolom, ezt az összeírást, a Magyar Választói névjegyzéket. Nagyon sokan üzentek gonosan. Aláírták, nekünk van egy nagyon komoly adatbázisunk, hogy ki hol él, kik hányan vannak, hány szavazó van, stb. Ez most mind megvan. És ezeket ki kell használni, ezt a dolgot. Tehát megvan, hogy melyik házad, hogy tudjuk, hogy biztos, hogy MSZ-es szavazó, eljusson az új esély, megpróbáljuk bevonni azokat az embereket, akik eddig is segítették a VMS-et, tagosodjanak be, és akkor tudja a szomszéd. Tehát a lényeg az, hogy muszáj gyarapítani, muszáj a tagságot bővíteni, mert hogyha többen vagyunk, akkor erősebbek vagyunk. És ez kell, hogy lássa ez a helyi közösség. Tehát itt gondolkodtunk nagyon sokat, hogy hogyan lehetne visszaszerezni. Én azt hiszem, hogy nem kell most azon gondolkodni, vissza fogjuk szerezni, csak el kell indulni egy új úton, és sokasodni kell, beléptetni akik csak lehet, és aztán biztos vagyok benne, hogy lesznek eredmények. Mert hajnalka tovább is ott van a községben, itt van minden rendezvényen, benne van a magyar szó, bármi történik, hajnalkához fordulnak, ki ott van bent, tudja az információkat, továbbra is megvan, hogy mit tud a helyi közösségnek hozni, mit tudunk a Magyar Nemzeti Tanácson hozni. Ugye ez lesz egy következő, mióta a Magyar Nemzeti Tanácsban lesz a választás ebben az évben. A párton belül van egy olyan elképzelés, és ezt most itt az egész pártról beszélek, az egész VMS-ről, hogy eddig nagyon sok figyelmet fordítottak a köztársaságra, hogy a köztársasági képviselők hogyan dolgoznak, mit csinálnak, mit nyilatkoznak, hogyan teszik a dolgokat. A tartományra is nagyon sok figyelem volt fordulva, és az önkormányzatok meg a helyi közösségek hanyagolva voltak. Arra nem igazán figyeltünk senki a pártból, hogy most egy kis faluba hogyan működik a szervezet, meg mennyi szavazat van, hogy van. Erre nem igazán volt figyelve. Meg a Magyar Nemzeti Tanácsa volt igazán az utóbbi 7 évben nem tudtuk elfogadtatni a törvényt a parlamentben, és nem volt meg a lehetőség arra, hogy megalakuljon az új Magyar Nemzeti Tanács. És az elnök, van egy ilyen tanácsozás, az elnökök fóruma minden második-harmadik hónapban, ez mindig különböző helységben van, ott van 110 VMS-es tisztségviselő, vagy 120.